Sziasztok! Ma megtanulunk markolót rajzolni gyorsan és egyszerűen. Első lépésként rajzoljunk egy négyzetet a papírunk jobb oldalára. Ez alá pedig húzzunk két vízszintes vonalat egymás alá. A két vonal között kis helyet hagyjatok a két vonal között, mert majd itt lesznek a markolón kerekei. Most ezt a két vonalunkat összekötjük, mind a két oldalt, egy-egy ívelt vonallal. Ezután ezt a két formánkat összekötjük kettő kis függőleges vonallal. Most akkor rajzoljuk meg a kerekeket. Ebbe az alsó formánkban mind a két oldalra rajzolunk egy kört. Egyet ide, másikat ide, és ide középre is rajzoljunk egyet. Majd ezt a három kört kössük össze egy vízszintes vonallal. Majd rajzoljunk mindegyik körbe egy kisebb kört. Ha ezzel meg vagyunk, folytassuk a rajzunkat egy ferde vonallal, amit a négyzetünk tetejéből húzunk felfelé. Így. Majd ezt a vonalat folytatjuk lefelé. És itt megállunk, és egy ívelt vonallal folytatjuk. Ez lesz itt a markolókanál. Ezt a félkört összekötjük ezzel a vonallal, és ide a végébe rajzolunk egy kis háromszöget. Innen a markolókanálból indítunk egy vonalat felfelé, és összekötjük ezzel a vonallal. Majd ezt a vonalat összekötjük a négyzetünkkel. Rajzoljuk meg a vezetőfülkét. A négyzetünk tetejéről indítunk egy ferde vonalat, majd innen is, és ezt összekötjük egy vízszintes vonallal. Rajzoljuk meg a talajt. Kis hullámos vonalakat rajzoljunk. Rajzoljunk bele földet a markolókanálba. És ha szeretnétek, akkor egy kis emberkét is belerajzolhattok a vezetőfülkébe. Készen is vagyunk, színezzük ki!
Készen is vagyunk, remélem tetszett, és legközelebb is velem tartotok. Iratkozzatok fel, és lájkoljátok a videót, ha tetszett. Ne felejtsetek el gyakorolni. Sziasztok!